Ez a második Komárami Turing találkozó, az múlt évi sikerein felbuzdulva csináltunk még egyet, idén több szervezéssel, több időnk volt rá, és az ország minden részéről jöttek emberkék, csoportok jöttek Szegedről, Siófokról, Budapestről, Sopronból, és Szlovákiáról mindenhonnan. Igen, ritka autókat is láthatunk. Magyarország egyetlen GTR Skyline-jai, egy 33 és 32-es, ezekből nincs még egy, és mindenféle Magyarország több díjnyertes autója megjelent. Itt van mondjuk az én Nissan Skyline-om, ez Magyarországon ebből ez az egyetlen darab van, nincs több. Ez egy 2.6-os dupla turbós összkerékmotoros autó, jelenleg 320 lóerőt bír, és hát a Ferrari-kat ott hagyja az autópályán simán. Mekkora ez az érdekeltségi kör, akik ezzel foglalkoznak? Hát manapság egyre nagyobb az érdekeltségi köre, és főleg a fiatalabb korosztály, akik most friss jogosítványosok, most tanulnak vezetni, meg minden autó örültnek. Péntek István vagyok, először is bemutatkoznék, egy Mitsubishi Eclipse-szel. Évjárata 95-ös, 2 literes motorral rendelkezik, turbóval, és hát összkerékhajtással, és ez lett átalakítva, módosítva, csinosítva, erősítve. Mennyit dolgozik ezen az ember, hogy egy ilyen autója legyen? Hát nekem eddig 4 évenben van benne, de folyamatosan alakul, úgyhogy szerintem ez az a fajta dolog a világon, aminek sosincs vége, tehát amit az ember állandóan alakít. Egy ismerősöm vette meg ezt az autót, akarta dragautónak megépíteni, és akkor dívott a Fast and Furious film, ugye, ott volt benne ugyanez a zöld autó, ugyanezzel a motivumokkal, és én megláttam az udvarán, és mondtam neki, hogy ez az autó nekem kell. De ő akkor vette egy hete. Aztán 2 hétig jártam a nyakára, még a végén rászettem arra, hogy eladja. Úgyhogy azóta lényegében változott rajta minden, mert az autó frissen törés után volt, rendbe rakva, piros színű volt, úgyhogy kapott egy komplet festést, új felnikát, új futóművet, merevítéseket, turbót cseréltünk, injektorsort cseréltünk, vezérelektronikát cseréltünk, benzinnyomásszabályzót, benzinpumpát, tehát minden, ami ahhoz kell, hogy az autó gyári 200 ló erejéből csináljunk 360-at. Te elégedett vagy ezzel az autóval most, vagy még tudnál rajta mit csiszolni? Hát lényegében külsőleg most már nem változtatnék rajta semmit, most már olyan, amilyen. Tehát külsőleg már nem csinálnak vele semmit, viszont a motorba még egy picit belenyúlnék, tehát addig az 500 lóerőig szeretném őt feltornázni. Az az érzés, amikor az autó elindul, amikor belerakom a sebességet és amikor kilövi magát, az valami elmondhatatlan. Ez egy Nissan Skyline R32 GTR, 1993-as, és Japánból rendeltem ezt az autót. Azért van rajta egyébként angol rendszer, mert ugye csak Angliába lehet forgalomba helyezni ezeket az autókat, illetve EU-sítani. Hát ez egy komplett HK-s autó, tehát ez a egyik japán legnagyobb tuning cége által készített autó. A turbokittől kezdve az intercoolerig, tehát gyakorlatilag minden meg van erősítve az autón, ami gyárilag is elég erős egyébként. Gyárilag egyébként 276 lóerős, ez egy 4 kerék meghajtású autó. Versenytelen futóművek vannak rajta, a legnagyobb Brembo fékek, amiket lehet kapni a GTR-hez. Gyakorlatilag minden megvan rajta úgy erősítve, ami a HKS-nél lehet kapni, az tulajdonképpen az rajta van az autón. Alsó merevítőkkel rendelkezik az autó, belső merevítőkkel, toronymerevítő elől-hátul, van benne egy 150 lóerős nitrokit is pluszban, tehát gyakorlatilag minden, amit lehetett rávenni, az benne van az autóban. A turbokit az elvileg 750 lóerőt bír el rajta,
és ugye rajta van még egy 150 lóerős Nitro Kit, tehát elvileg az autó az képes lenne durván olyan 2,8 bárnál a 900 lóerőre, de hát most ilyen egy báros nyomáson járkálok vele, ez hozzávetőleg olyan 450 és 550 lóerő között van valahol most így ez az utcai változata.